Sziasztok! A mai napon szeretnék bemutatni nektek egy régebbi távcsőnek a 2022-es változatát. Nem sok mindenben módosul, de kifejezetten előnyére. Szóval szeretném bemutatni ezt a kis kompakt HD 31244 SFIR-es távcsövet. Igazából a 3.12 az fontos, mert 3-tól 12-ig nagyítható. 44-es frontlencse az fontos, mert egy nagyon jó fényerejű, nagyon kellemes átfogású távcsövet kapunk. A mérete az valami döbbenetes, egy nagyon picike, kompakt távcsőről van szó. Persze a felszerelési lehetőségeket ez csökkenti, hiszen kevés lehetőség van a távcsövet előre-hátra mozgatni a gyűrűben, de akkor mi mozgatjuk a gyűrűt. A kliktornyok azok nagyon határozottan, hangosan kattannak, hangosan klikkelődnek, tehát ez kicsit közelebb hajolok, hogy a mikrofon vegye. Nagyon határozottan, nagyon keményen lehet állítani a klikket. Nagyon jó, tényleg nagyon jó ez a távcső. A Parallax az 10 yardtól végtelenig állítható, kicsit szoros, de nagyon puhán, passzentosan megy, nem fog eltekeredni lövés közben. A nagyítás szintén puhán, passzentosan megy, de bizonyos fajta ellenállást fejt ki, tehát szintén nem fog elállítódni. Az okulár körülbelül 2 dioptriát állítható, erre nekem szükségem is van, mert majdnem idáig ki kell tekernem, hogy lássak benne valamit. Mint látható, szemüveges vagyok, úgyhogy nekem ez egy kicsit, ez nagy segítség, ez az okulár. A szálkeresztje. A szálkeresztje az gyakorlatilag az előző verzióhoz képest nagyon-nagyon előnyére változott. Ugyan most is egy relatív bonyolult szálkeresztet kapott, ami nagyon jó akkor, hogyha az ember szeles időben lő. Főleg, hogyha légpuskával lő, mert ugye a légpuska lövedéket nagyon viszi a szél, de mondjuk a nagy kalibereket is nagyobb távon nagyon viszi a szél. Ezért nagyon-nagyon jó az, hogy az oldaltartást, a szélrátartást nagyon jól meg lehet oldani a különböző pontokon, mildott eséseknél, tehát nagyon sokat segít ebben a szálkereszt. És a további előnye, hogy az előző verzióban a szálkereszt osztás a középső célpötty körül 1 mildotra kezdődött, és ez nem volt túl szerencsés, hiszen nagyon sok lövés a 1 mildoton belül van, tehát fél mildot környékén, és ott csak találgatni lehetett, hogy hol is lesz a cél. Most viszont fél mildotnál kezdődik, és ez a fél mildot ez nagyon nem mindegy. Tehát egy versenyen a fél mildot az azt jelenti, hogy a cél borul, vagy csak koppan, vagy el se találom. Tehát ez nagyon nagy segítség ebben a kategóriában. Megmondom őszintén, hogy HFT versenyhez szeretném használni ezt a távcsövet. Le is fogom cserélni a meglevő jelenlegi VT3-as távcsőmet, ami szintén egy nagyon jó távcső, de ez mégis jobb. Tehát kompaktabb, valahogy úgy jobban egybe van. Nagyon nehéz megmagyarázni, nagyon sok előnye van. Megnéztem a közelképét, a távolabbi képét, a Parallax hibája az szinte elenyésző, persze a Parallax ponton. Ha mondjuk a Parallaxot 20 méter környékére álltam, 20-21 méterre, akkor 40 méteren azért van egy kis Parallax eltérés, de ezt egy szemgumival lehet kompenzálni. Viszont nem durva, nem erős az eltérés, tehát nem olyan nagy, mint mondjuk a legtöbb távcsőnél, amihez szerencsém volt. Tehát tényleg egy nagyon jól használható, nagyon kellemes kis távcsövet üdvözölhetünk ebben a kis távcsőben. És akkor nézzük meg, hogy néz ki. Föltesszük az árnyékolóját. Egy nagyon-nagyon kellemes árnyékolóval látták el, ami nagyon jól tud jönni, hogyha ellenfényben lövünk. Ellenfényes lövésnél az az igazság, hogy nagyon nehéz. A becsillanások nagyon sokat tudnak zavarni, de ezzel a kis árnyékolóval gyönyörűen meg tudjuk oldani, és egy gyönyörű, szép kialakítású, masszív, kompakt kis céltávcsövet kaptunk a versenyhez, meg úgy általában a lövészethez. Érdemes megnézni. Hát akkor most lássunk egy kis kliktesztet. Megnézzük, hogy mennyire áll vissza a klikkelés után a torony. 10 klik lefele, az összesen 1 mildot. Az 1 mildotnak kell ott állni, ahol az előbb a pötty volt.
Szépen visszatekerjük. És szépen visszaállt az eredeti helyére a kliktorony. Nézzük még egyszer. Fölfele. 1 mildotnyi. 10 klik. Lefele. 1 mildotnyi. 10 klik. Helyére állt. Na még egyszer. Határozottan. Hát szépen vissza lehet állítani. Nyilván egy kicsit rángatom az állványt, de ez ilyen. De mindig visszaáll a kiindulási pontra. Nézzünk egy balost. 1 mildot. Nézzünk egy jobbost. Visszaáll. És akkor most egy jobbost. Visszaáll. Remek. Jöhet egy kis zoom teszt. Ez egy közeli bokor, olyan 15 méterre van. Megpróbáljuk megtalálni az élességi pontot. A telefon kijelzőjén nem nagyon látom, hogy mennyire éles, amit megcéloztam. De megpróbálom a maximumot kihozni belőle, egy kicsit tekergetem a parallaxot, meg próbálom a telefon élességét is beállítani. Azt hiszem, talán most jó lesz. Igen, azt hiszem, most jó. Nagyon szép, éles, szépen. Nem hiszem, hogy itt akár egy rügyet ne lehetne eltalálni. Amúgy a céltávcső most 12-es nagyításon van, most szépen kijövünk 3-as nagyításra, és 3-as nagyításon is szépen ott van. Nagyon tip-top. Akkor most egy távolabbi cél. Ez a légkondi, ez körülbelül 70 méterre van. 70-75 méterre valahol. Kb. Onnan is szépen 12-es nagyításból kijövünk a 3-as nagyításba. Sajnos egy kicsit rángattam az állványt, de egy kis pozíció megőrzési teszt. Annak a villámhárítónak a csavarjára ráállunk. Mindjárt egy pillanat, mert az állvány az ugrál. Így. És a 12-es nagyításból kijövünk 3-as nagyításba. Különben az a csavar kb. 77 méterre van. És akkor legyen egy nagyon távoli cél, ez egy tető dísz, kb. 300 méterre van, és erre is szépen rá lehet állni. Csak ahányszor hozzáérek itt már a toronyhoz, akkor elmászik minden. Nézzünk egy éjszakai tesztet. Az éjszakai tesztnél a szálkereszt világítást akartam tesztelni. Szemmel látható, hogy remekül, főként a középső célpötty van megvilágítva, és a szálkereszt csak halványan. Ez kifejezetten jól használható éjszakai lövészetkor. Természetesen ez a legkisebb erősség, amire be lehet állítani. Majdnem minden céltávcső így teljesít a legjobban. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra. És ha tetszik a távcső, a weboldalon meg is tudjátok vásárolni. Sziasztok!